Na, akkor na. Csá. Szevasztok, srácok. Emlékeztek, hogy régen, nem is tudom már milyen régen, Pár hónapja. Három-négy? Köbö. Volt egy... Na, ilyen. Generátor. Szóval nagyon régóta, igen, volt egy ilyen vízlepergetős teszt. Mivel lefújtuk ugye az első ablakokat, meg a hátsó ablakokat is. A BMW-nek is lefújtuk. Mondjuk a BMW most nincs itt. Hoztam kis spritznit. Ha megnézzük, hogy ennyi idő után, legyen mondjuk akkor 3 hónap. Yeah. Hogy 3 hónap után mi maradt ebből a kezelésből? Úgyhogy azért kapott meleget is, kapott hát, sok esőt is, ja. Kapott sok automosást is, tehát vegyszereket. Kíváncsi vagyok, hogy elől az ablaktörlő az mennyire szedte le, illetve hátul, yeah. Ahol ugye nyilván nem érte semmi, csak a mosások, hogy ott mi a helyzet. Hát ja, nézzük meg. Na, akkor... Ja, és ugye... És várja, hogy volt? Ott volt a leggagyibb, utána az egyen jobb, itt volt a Renix-es, itt meg a legdrágább, ugye? Így volt a felosztás, nem? Azt hiszem, igen. A leírásban megvan, látjátok a linket ott, az az előző videó, ennek ugye a előtörténet. Na, akkor... De ezt mondtad, hogy a ragasztó, hallod, az a legjobb vízlepergető. Az a baj, hogy... Mi? Micsoda? Mi a baj? Hát egy nagyon kis cseppekbe izéli. Nem baj. Majd le... Hát egyébként... Hopp. Ez jó? Igen. Na, tessék, mind helyesnek. Jó, hát itt már látjuk, hogy az alsó az jó. Nem, meg most csak ezt nézzük, mert hogyha már lendületből jön az a csepp, az már viszi magával. Mondjuk jogos. Figyelj. Érdekes. Nagyon hasonló amúgy. Te látsz különbséget? Nem nagyon. Itt látom, hogy itt. Itt csak ilyen nagy... A ragasztó már megmaradt. Na jó, hát ez... Na, a jó kínai 200 forint. Igen, ez... Nagyon jó. Ahol töröltél, az sem... Az off. Itt még rá lehet fogni, hogy úgy marad, de kb. Ez a... Nem tudom. Ez is ugyan, mint a másik kettő. Vagy sem már egy, ilyen. Egy picit itt nagyobb víztömeg marad meg. Nem tudom, azt így látod-e, hogy... Nagyobb cseppekbe indul meg. Igen. Nagyobb cseppek kellenek ahhoz, hogy lefolyjon. Ja, és ez milyen? De ide fújhatsz amúgy. Egy ilyenre, ami például nincs lekezelve. Ja, ez nincs lekezelve, jó. Ezen semmi nincs. Vagy hát ilyen valami maradvány van az izéből. Ugye szoktam viaszhozni mosásnál. Igen, de egyébként látszik is. Kb. Hasonló, mint a jobb alsó. Igen. Nem? Igen, de tudod mi a vicc? Na. Hogy... Jó, ennek nagyobb a meredeksége. Nyilván, az is, az megint egy másik. Az. De nem azt mondom, hogy ez jó, mennyire ez szar? Igen, az ritkás. Tehát többet érsz arra, nem kezeled le. De tényleg amúgy. Na. Jó, ez kb. Mondjuk a viasznak. Betudható, nem? Igen. Szevasz. Viszont itt nincs meg a ragasztócsík. Azt vágod? Hátul is leragasztottad? Igen. Nem. Bár mondjuk, de... Tudja, hogy leragasztottuk. Az összesnél. Vissza kell nézni a videót. Az összesnél leragasztottuk. Hoppá. Ezt a srácok tudják, hogy mi van, mi nem tudjuk. De vágod? Nem látok semmi különbséget. Nem cseréltem szélvédőt. Persze most lebuktál. Már fejtetőre rakcsodozott a kocsit képre. De vágod? Ugyanolyan. Semmi különbség. Na, akkor amúgy lehet, hogy elő sincs. A három között. Na de látszik, ott látszik a ragasztó. A ragasztó igen. De nézd meg, itt tökre látszik.
Hát itt a csík, meg minden, ja. Hát mondjuk így most. Ott a csík, minden. De gyújtás. Jaj. Csak kíváncsi voltam, hogy... Hogy? Hát, hogyha töröl... Ott rosszabb, ott ilyen izék rajt. Az az egész. Jobb oldal az off. Itt szépen, viszonylag szépen letörölte. De itt annyira nem. Azt mondom. Ja, ezt mond, ja, nem ezt. Az az egész oldal. Az egész. Az az egész. Itt, hát inkább csak az a bal felső része. Onnantól így kifele középre. Ott szarul töröl. Jó, hát akkor igazából elmondhatjuk, hogy még mindig az a kettő a legjobb. Igen. Szóval ez meg ilyen ideglenes megoldás, tényleg ezzel megveszi az ember és összefúj, hogy az kész. Igen. Amúgy olyan, mint egy új autónak a kezeletlen szélvédője konkrétan. Azok ilyenek. Úgyhogy jó, nyilván már kezelni kéne egyébként azt is, mert már nem olyan, mint volt. Igen. Azt az előző videóban láthatjátok, hogy milyen, amikor frissen van kezelve. De igazából még most is viszi le a cseppeket. Viszi, de szóval... azt mondom, hogy ez olyan, minthogyha ez már a viasznak a hatása lenne. De itt valamire a viasz se dolgozik. Ja. Szóval még a viaszt is tönkretette az? Hát körülbelül. Valami a viaszt nem fogja meg? Igen. És ellenben... Ezt akartam ebből kihozni, hogy én szerintem ezek már a viasznak a... Mert érted, olyasmi a és külső ablak, így... és oké, hogy meredekebb. Aha, és ezért ennyire hatá. De ugyanilyen szépen lepergeti, mint ezek. Ja. Tehát, hogy ez szerintem... Ez a viaszt pergeti le a vizet, nem? Akkor már lehet, hogy megszűnt mindegyiknek a hatása igazából? Csak izé, viasz miatt, ne, hogy viaszozgatod? Hát úgy tűnik, mert a hátsó szélvédő meg annyira egybe ugyanolyan. Ja, igen, igen. És azon, valószínűleg, azon... hogyha itt ilyen lenne a bal felső is, itt is ugyanolyan lenne az egész. Annyi különbség, hogy nyilván a ragasztó látszik. Leragasztottuk el? De leragasztottuk. Tudti, hogy leragasztottuk? Hát azt, tényleg azt csináltuk. Azt csináltuk legelején. Azt csináltuk fő üzéként. Az kemény. Úgyhogy ez érdekes, hogy azon nem látszódik. Pedig ez van törölve sokszor, az nincs. Igen. Kb. Mondjuk ez polírozva is volt, bár már... Amúgy a köbö, ez tényleg már ilyen viasz. Kit rásegít azért az is, hogy volt polírozva. De hát akkor lényegében már megszűnt a izé. Úgy tűnik. A hatása. Úgy tűnik. Igazából akkor végül is nyert a bal felső, mert annak van más a hatása. De szar értelemben. Igen. De van hatása. Valóban. Az oké, okay, hogy negatív. De annak van nyoma. Ez kemény. Tehát a ragasztó az örök. Az örök. Lifehack. Igen. A maszkoló szalag az. Szóval azzal kéne az egészet. Leragasztani, levenni. És kész. Kész. Nem tényleg arra lettem volna kíváncsi, hogy így nagyjából tudod, hogy mit tudom, mikor kezdett el szűnni így a hatása, vagy ilyesmi. Mert nyilván most már tényleg, akkor lényegében konklúzióként már egyiknek sincs hatása, tehát csak a viasz van rajta, igen, amit te használtál. Úgy, kivétel, lehet, hogy egy picit. Kivétel a leggagyibbnak, annak van hatása, hogy rosszabb, mint amúgy egy normál leviaszozott ablak. Igen. Szerintem az 1500 forintos bőven jó, tehát felesleges a 3000 forintos, mert jár van ráírva, hogy fél év. 3 hónap után ugyanolyan, mint a többi. Kábbá. Na nézzük meg a BMW-t is, srácok. És látjátok, egyébként tiszta kosz. Maga az ablak, az első is, meg a hátsó is. És megnézzük el ezt, hogy koszosan történik-e bármi. Nyilván nem. Mert, hát körülbelül igen, ezt vártam. Szóval ez a fúr rajta marad. Ilyen letörlöm nektek, csak így simán vegyszer nélkül, hogy vizesen, hogy... bármi maradt-e ennek a vízlepergetőnek a hatásából. De egyébként, most én ahogy így látom, szerintem ez full megszűnt a hatása. Én nem viaszoztam meg, én nem csináltam vele konkrétan semmit. Tehát ez a kocsi, mióta lekezeltük, körülbelül 2-szer lett összesen lemosva, és ennyi, de viasz meg minden nélkül. Azóta szegénykém itt áll kint. Úgyhogy... jó, azért valami hatás látszik már így a törlésből. Látjátok? És kíváncsi vagyok, hogy a vízlepergetés az lesz-e bármi. Nagyjából szárazra. Illetve koszmentesre. És lássuk, hogy mennyi maradt meg így lényegében.
a nagy semmittevés közben. Tehát tényleg ezt a kocsit lápoltuk, kétszer lett összesen azóta lemosva, ez alatt a 3 hónap alatt, és azóta itt áll. Jó, hát az egyes, az a kínai, az nagyon gáz. Hát szerintem ezt mondhatjuk körülbelül ugyanolyannak, mint az Evón is a szélvédőn. Mindezt úgy, hogy ugye nem volt vak, tehát ez tényleg nem volt vakszolva, ez egyszerűen a hatás, ami még maradt. Viszont elől, mivel egy kicsit ablaktörlőztem ugye, amikor használtam, aha, itt fönt nem jó. Itt viszont, hát egy fokkal jobb. Nyilván bal felül ugyanúgy szar. És bal alul se jó. Hát, jobb mint fönt, de azért látjátok, ott elég nagy foltok maradnak. Jó, hát srácok, szerintem ezt így kiveséztük. Lényegében tényleg a két legdrágább szerintem. Én még mindig azt mondom, ez a Rainix volt, meg az a másik ilyen bója alakú, amiket ugye teszteltük, az a két jobboldali, elől is, hátul is, és szerintem ezekkel nincsen baj. És nem tudom, hogy az a viaszozás tényleg a Dominál azt számított-e nagyon, a hátsó szélvédőnál a furcsa, mert olyan, mintha le se ragasztottuk volna. Itt viszont, mivel én nem használtam, itt látszik, meg nem is viaszoztam, itt látszik a különbség, hogy lényegében ugyanaz maradt, mint kezelés után. Egy picit talán megkopott, tehát egy picit tényleg nem annyira pereg le, de tényleg alig fogyott így a hatása. Nyilván, mivel nem volt mosogatva. Úgyhogy ennyi, srácok. Remélem sikerült leszűrni így a tanulságot, és segítettünk vízlepergető vásárlásban esetleg, hogy melyikeket érdemes megvenni. Na, szevasztok! I'm still alive.